Sziasztok, Ricsi vagyok, és ma a Hamacsinak letöltését fogom bemutatni. Kezdjük is. Fejünk a Google-be. Beírjuk, hogy Hamacsi. Ki fogja nekünk szépen dobni az elsőre, rámegyünk. Aztán még egyszer, free download, és még egyszer. Nem vírusos, én is régebb óta használom, tehát mindenkinek ajánlom. Megvárjuk, meg letölti, le is töltötte. Futtatás. Igen, ez az ablak meg fog jelenni, hogyha Win7-et használunk, és semmi probléma nincs, csak rá. Hoppá, igen, innen ki is léphetünk. Igen, most mindjárt elkezdi a telepítést. Igen, igen. Hát én ezt ki szoktam venni, mert fölöslegesnek tartom. Aztán hát ez is tök fölösleges, ez egy úgymond vírusírtó lenne, de teljesen hülyeségre mentek, hogy no thanks, és akkor nem. Következő, már itt megy is a telepítés. Igen, itt nyomunk egy exitet, kiválasztjuk, hogy Hungarian, de alapból Hungarian ugye magyar lesz beállítva. Next, tovább, elfogadom, ki lehet választani, hogy hova tegye föl. Parancsokon létrehozás az asztalon, itt meg fog akkor jelenni nekünk a háttérbe, telepítés. Igen. És akkor, igen, ott is van. Nem sok idő, meg nem foglal nagy helyet, csak szerintem megy a felvétel, és azért ilyen lassú. Igen, befejezés Hamacs indítása. Igen, köszönjük a telepített igen, oké, itt bejön ez a szöveg, bekapcsoljuk. Igen, itt ki lehet választani a nevet, mondjuk. Beírjuk a skin. Igen. Csatlakozás, regisztráció, vizsgálat, amit csak szeretnénk, minden megy itt közben, itt nem kell semmit csinálni. Most kapni fogunk a számítógépről egy IP címet, ami ott meg is jelenik, igen. Csatlakozás meglévő hálózathoz, ezt már csak azok nézzék, akik az öcsémnek a Minecraftos szerveréhez szeretnének csatlakozni. Minecraft, fuck 2, ne kérdezzétek, hogy miért ez a név. Igen, és ide meg beírjuk azt, hogy bizony csatlakozás, és bent is vagyunk. Igen, na nézzük csak, Minecraft, ide feljövünk szépen, itt nem kell semmit majd csinálni, itt látjátok majd a neveket. Igen, ugye bejövünk a Minecraftba, nyomunk egy launchot. Mojang. Hoppá. Igen. Itt vagyunk bent a főmenübe. Igen, nekem magyarra van állítva. Nem is értem, hogy miért, na mindegy. Rámegyünk itt arra, hogy többjátékos mód. Mivel itt nekem el vannak mentve a szerverek, ezért megmutatom. Itt van egy szerver hozzáadása, Minecraft szerver, ide beírhatunk bármi nevet. Mindegy, osztálytársak. Hopp, egy Z ott maradt, osztálytársak, igen. A szerver címét meg innen a Hamachiról tudjuk kiolvasni, 25.91, 25.91 pont, 131, 131, pont 39, pont 39. Igen, nekem most nem fut a szerver, ezért hoppá, elindítom a szervert. Igen, nektek ezt nem kell csinálni. Tehát ott tartottunk, hogy itt beírjuk valamint teljesen mindegy, hogy milyen név, amin megjegyezitek, majd a szerver címét ugye azt innen. Itt van a nevetek fölött lesz, meg itt a kikapcsolás gomb mellett ez a 2, 4,
6, 7, 8, 9 darab szám, ezt kell ide a szerver címhez bemásolni. Rámegyünk, hogy kész. Ki fogja nekünk ide dobni, hogy osztálytársak. Igen, megvan IP cím is stimmel, ott írja, hogy 20 ember csatlakozhat föl, zöld, igen, bejövünk, és töltés, bejelentkezés, domborzat letöltése, igen, és megérkeztünk, hát annyi lett volna egy Enderman. Köszönöm, és remélem mindenkinek menni fog, hogyha nem, akkor írjatok kommentet alulra. Sziasztok!